Good morning, everyone. Jó reggelt mindenkinek! Yeah, thank you so much for having here, for having me here. Nagyon köszönöm, hogy meghívtatok és itt állhatok előttetek. This is my first time in Hungary, Most vagyok először Magyarországon, but I felt that I've known you for many years. de az az érzésem, mint már évek óta ismernélek Yeah, titeket. because my mom, since I was a teenager, she talked a lot about you. Mert anyukám, amióta én tínézser voltam, nagyon sokat beszélt már rólatok. And when I came here, you all treat me like a family. I feel so warm, so thank you so much. És hogy ide jöttem, családtagként kezeltek engem, olyan meleg fogadtatás volt, nagyon köszönöm. Yeah, so today, we will start with how we can apply Ganoterápia from generation to generation. Miről is fogok most beszélni? Arról, hogy hogyan tudjuk a ganoterápiát generációról generációra alkalmazni. And prevention needs to start from the womb. A megelőzésnek az anyamében kell kezdődnie. Yeah, over the years when I was working in a hospital as a dietitian, Ugye mondtam, hogy én dietetikusként dolgoztam évekig kórházban. one of the most heartbreaking situation I see in the hospital is Az egyik legszívfacsaróbb helyzet, amivel szembe kell néznem a kórházban, az, hogy seeing more and more children or young people getting cancer, because I work in cancer ward. az, amikor látok egyre több és több gyereket és fiatalt rákos megbetegedésre, ugye én a rákos megbetegedésekkel is dolgoztam. So I think that the awareness should be more and more that prevention should start from mom pregnancy. Úgyhogy arra jutottam, hogy nagyon fontos, hogy mindenkihez elhozzam azt az üzenetet, hogy a megelőzésnek már a várandóság során el kell kezdődnie. So that we can reduce this kind of sad cases we see around the world. És így tudjuk csökkenteni ezeknek a rákos megbetegedéseknek a számát, amit láthatunk ma a világ minden pontján. So when we talk about prevention from the first 1000 days of life, Amikor az életünk első 1000 napjáról a megelőzésről beszélünk, it starts from pregnancy, which is the 9 to 10 months of pregnancy. A várandósággal kezdünk, ami ugye az életünk első 9 hónapja. And when the baby is out, the first 2 years is so very important. Amikor pedig a baba megszületik, az első 2 év nagyon fontos. So why the first 1000 days of life of the person is so important? De miért olyan fontos az ember életének az első 1000 napja? Because the first 1000 days is the most critical period of human development. Mert ez az emberi fejlődés legkritikusabb időszaka. Our cells are growing rapidly. Nagyon gyorsan fejlődnek, nőnek a sejtjeink. So it is the time that it has tremendous potential. És ebben az időszakban ugye hatalmas potenciál lakozik bennünk. But at the same time, it has enormous vulnerability. Ugyanakkor ekkor vagyunk nagyon sérülékenyek is. Any small toxins can damage cells and tissues and even the organs. Bármilyen apró méreganyag ronthat a sejtek, a szövetek, a szervek minőségén. But if we feed the right nutrients, De ha a megfelelő tápanyagokat megkapjuk, the person can flourish. akkor nagyon szépen kibontakozhat az ember egészsége. So what happens during this time actually directly influence the brain development. Mi is történik ebben az időben, mi befolyásolódik? Például az agy fejlődése. Our immune system, how we respond to the world when the baby is out to the world. Az immunrendszerünk erőssége, hogy hogyan reagálunk a környezeti hatásokra, hogyan reagál a baba, amikor világra jön. And the baby's metabolic programming. Az emésztési rendszere is a babának ilyenkor programozódik. Which means the baby could be higher in body fat, or is a skinny baby, or when she grows up, higher risk of obesity. It all determines during this period. Ilyenkor ez befolyásolja azt, hogy a baba, amikor megszületik, hogy nagyon vékony lesz esetleg, vagy magasabb testzsírral születik, hogy élete során hajlamosabb lesz az elhízásra. And even hormone regulation. És a hormonok szabályozása is ilyenkor alakul ki. Do you know what the mom during pregnancy actually can affect up until 2 generations?
Tudjátok, hogy amit az anya várandósan tesz, az akár 2 generációt is befolyásolhat. Yeah, because when the mom is having the daughter, it also can determine the ovum in the daughter's womb. Tudjátok, amikor egy lánygyermeket vár az anya, ugye a lánygyermeknek már kifejlődnek a petesejtjei, tehát arra a petesejtre is hatással van, vagyis a következő generációra. Yeah, so you can see how important are pregnant mothers. Tehát ebből láthatok, hogy mennyire fontos a várandóság időszaka. And it also can determine our risk for chronic diseases like diabetes, cancer, obesity, allergies, and more. És ez az időszak határozza meg azt is, hogy milyen kockázatnak, mennyire vagyunk kitéve, mennyire vagyunk kockáztatva krónikus betegségekre, például asztma és... So what can a pregnant mother do to protect her baby? Szóval mit is tehet a várandós anya, hogy megvédje a gyermekét? So we can see during the fetal development, the first trimester actually is the most important. Láthatjuk a magzati fejlődést itt éppen, az első trimester az különösen fontos. Because a lot of important organs are formed during these first 12 weeks of the pregnancy. Ez egy meghatározó időszak, mert nagyon sok létfontosságú szerv kialakul, fejlődik ebben a trimeszterben. Yeah, and also during this period, a lot of people they do not know they are pregnant. Viszont ebben az időszakban nagyon sokan még nem is tudják, hogy várandósak. A lot of people detected they are pregnant when they are probably 8 weeks already the second month. Nagyon sokan esetleg 8 hetesen, vagy már a második hónapban járnak, mire észreveszik, hogy terhesek. So that's why it's even important to start preparing and protect the mothers when you are preparing for pregnancy. Szóval, ha tervezik a terhességet, akkor nagyon fontos lenne, hogy már előtte megfelelően felkészüljön rá az anya. Yeah, so even in our best intention, our baby is under attack. És még a legjobb szándékaink ellenére is a baba támadásoknak van kitéve. We are exposed to a lot of toxins and environmental toxins in all our environment. Rengeteg méreganyagnak vagyunk kitéve nap mint nap a környezetünkben. Yeah, with our food, a lot of pesticides, herbicides, heavy metals. Az ételekkel, amiket beviszünk, növényírtószereknek, vegyszereknek, nehézfémeknek vagyunk kitéve. Our air and water pollution. Szennyezett a levegő, amit belélegzünk, szennyezett lehet a víz. And even alcohol. Az alkohol. Cigarette smoke or even second-hand smoke. A cigarettafüst még akkor is, ugye, hogyha nem mi dohányzunk, de belélegezzük. And about our nutrition. És ugye az étkezésünk. Not all of us have eating balanced diet. Nem mindannyian fogyasztunk kiegyensúlyozott ételeket. Yeah, especially when mothers are feeling tired, no appetite, they eat whatever they can. Főleg amikor az anya fáradt, étvágytalan, megeszik bármit, ami éppen kéznél van. Yeah, and when the diet is unbalanced, you are facing a lot of nutrient deficiencies. You are not nourishing your baby enough. Viszont ha nem kiegyensúlyozott az étrended, akkor nem táplálod megfelelően a magzatot, a babák, mert nem jutnak el a tápanyagok. And we also have we are eating a lot of excessive processed food. Továbbá nagyon sok finomított élelmiszert fogyasztunk. Yeah, so in Hungary I see a lot of beautiful desserts, chocolates. Oh, so tempting. Itt Magyarországon is látok nagyon sok ízletes, hívogató csokoládét, édességet. Yeah, and all these packaged food, do you know what are the ingredients inside? És ugye nagyon szép mindegynek a csomagolása, de... Yeah, and next is oversupplementation. Igen, hogy vonzóvá tegyék őket. A következő pedig a túladagolás, a következő. Taking too much supplements. Hogy túl sokat fogyasztunk. Because nowadays the awareness is more, people say you need to take a lot of folic acid, vitamin D, omega, zinc, magnesium, all kinds of supplements out there. Túl sok táplálékkiegészítőt fogyasztunk, ugye mondják, hogy szedj nagyon sok folsavat, magnéziumot, D-vitamint, hasonlókat. So people don't want to miss out, I need to take everything. És
az emberek nem szeretnének így lemaradni, és akkor végül mindent beszednek. Yeah, and the government is also afraid that pregnant mothers are not getting enough food, so the food are all supplemented with synthetic vitamins. És ezek mind szintetikus vitaminok, amiket a várandósoknak adnak. So more is not good. Viszont ez a minél több, ez nem tesz jót. Yeah, so sometimes it can be a burden to the body and become a burden to your baby too. És ez inkább akadály a számodra, a babád számára. And also we are facing a lot of infections. Továbbá nagyon sok fertőzésnek vagyunk Like kitéve. COVID, influenza, hepatitis, herpes, and many more. Ugye van a COVID, influenza, herpes vírusok, hepatitis vírusok és még nagyon sok. Yeah, and radiation is a common problem nowadays. A másik nagyon elterjedt probléma manapság az a sugárzás. Not only from X-ray or CT scans, Például a CT-k vagy a röntgenfelvételek. but we are facing so many electronic devices nowadays, like mobile phones. One person could have 3 mobile phones at the same time. De nem csak ezek, például a mobiltelefonok is, van akinek egyszerre 3 mobiltelefonja is van. And if you are working in the office, you are facing laptop all the time. Ha irodában dolgozol, akkor a számítógépek sugárzásának is ki vagy téve. And after going home, still facing the iPad before sleep. Otthon pedig megnézed az iPad-et, mielőtt elalszol. Yeah, so we are facing so much radiation in a day. Tehát nagyon-nagyon sok sugárzásnak vagyunk kitéve napi szinten. And even the Wi-Fi. És akkor itt vannak még a Wi-Fi. Not only the Wi-Fi around in the room, Ez a Wi-Fi, ami itt a szobában is kering. but if you are staying in the apartment, your upstairs, downstairs, your neighbors' Wi-Fi is also surrounding you. De nem csak ez, ha otthon vagy a lakásodban, akkor a tiéd, a fenti szomszédodé, az alsó szomszédodé, a melletted lakói, az összes Wi-Fi ott kering körülötted. And last but not least is chronic stress. És utolsó sorban, de nem utolsóként, mint faktor, itt van a krónikus stressz. We are facing a lot of stress from work, from family, financial, so many stress nowadays. Túl sok stressznek vagyunk manapság kitéve a családban, a munkában, anyagi szempontból, túl sok a stressz. Yeah, and stress can directly influence your hormones and directly influence your baby. A stressz pedig közvetlenül befolyásolja a hormonjaidat és a babádat is. So that's why we usually emphasize before your pregnancy and during pregnancy, you really need GL. Szóval amire mi nagyon nagy hangsúlyt fektetünk, az az, hogy a terhesség előtt és a terhesség alatt is nagyon-nagyon nagy szükséged van a GL-re. So Ganocilium contains a lot of polysaccharides and organic germanium. Mert ez a ganocélium tele van poliszakaridokkal és szerves germániummal, which can increase the mother's immune system. Ezek pedig javítják az anya immunrendszerét. And this can help to reduce risk of any silent infections. Ez pedig meg tud védeni a csendes fertőzésektől. And GL also have a lot of antioxidants. Antioxidánsokban is nagyon gazdag a GL. So it can help to neutralize a lot of free radicals from the radiation, from the stress, a lot of toxins. Ez pedig abban segít, hogy semlegesíti a szabad gyököket, amiket például a sugárzások, a légszennyezés az ilyen, okoznak. And it can reduce the risk of DNA mutation. Továbbá segít csökkenteni a DNS mutációk kockázatát. And the polysaccharide in GL also can help to enhance the baby's brain function. Ezek a poliszacharidok pedig a baba agyfejlődésének is nagyon jót tesznek. So how much of GL can a mother take daily? És mennyi GL-t javasolunk az anyának naponta? So she can take up to 6 to 10 capsules daily, no problem. 6 és 10 kapszula között itt javasolunk. So it's totally safe for the mother and baby. Ez teljesen biztos az anyának is és a babának is. And next is RG. És akkor nézzük az RG-t. RG contains polysaccharides and triterpenes, which can enhance our NK cells, which is the immune cells. Ez pedig a poliszacharidokban és triterpénekben nagyon gazdag, ami az NK ölősejteket finoman emeli, és a makrofág funkciókat is segíti. And it can help to protect against viral and bacterial infections without risking miscarriage. Ez pedig segít blokkolni, segít kivédeni a vírusos megbetegedéseket, a baktériumok okozta fertőzéseket, így csökkentve a vetélés kockázatát.
And RG also can help to eliminate toxins because just now we talked about the toxin exposure. Ez segít méregteleníteni, és ugye most ne csak arról beszéljünk, hogy ki vagyunk téve a méreganyagoknak, de ezeket így el is kell távolítani. So before it could reach the baby, it already eliminated from the mother's body. És az RG segítségével ezek még mielőtt eljutnának a magzathoz, eltávoznak a testből. I understand that a lot of mothers, they are very concerned about RG, taking RG during pregnancy. Tudom, hogy vannak anyák, akik nem szívesen szednek RG-t a várandóság alatt. So if you are someone who are very new, never tried Ganoterápia before, ha nagyon új vagy és még nem alkalmaztad a ganoterápiát, so you can start with one capsule a day. Kezd egyszerűen csak egy kapszulával And naponta. observe if there's any reactions. És figyeld meg a tested reakcióit. So after 1-2 weeks, if everything is good, then you can slowly increase one capsule by week. És ha 1-2 hét után minden rendben, akkor hetente egy kapszulával megemelheted az adagot. Until 6 capsules daily. Akár napi 6 kapszulára is. And remember, always combine RG and gl together so that you can buffer the detox and support your cell generation. És ne feledd, hogy az RG-t és a GL-t együtt alkalmazzuk, mert így tudják egymást segíteni a méreganyagok eltávolításában és az immunrendszer erősítésében. And next would be spirulina. A következő termékünk a spirulina. Spirulina is a wonderful food, it's a whole food, Egy tökéletes, teljes élelmiszer. which is rich in multiple vitamins and minerals, Nagyon gazdag vitaminokban és ásványi anyagokban. and is easily absorbed by our body. Ezt nagyon könnyen fel tudja használni, meg tudja felszívni a testünk. And these nutrients are essential for our baby development. Ezek a tápanyagok pedig alapvető fontosságúak a baba fejlődésének a szempontjából. And spirulina is also have a great properties which can bind to heavy metals. A spirulinának van egy olyan képessége is, hogy tud kapcsolódni a nehéz fémekhez, And also can protect against any radiation-induced damage. és meg tud minket védeni a sugárzások okozta károktól. And spirulina can also strengthen the mom's immune system. A spirulina is erősíti az anya immunrendszerét, And in our observation, mothers who are taking spirulina, the baby is less likely to develop neonatal jaundice. és amit mi még megfigyeltünk, az az, hogy azoknál az anyáknál, akik szedtek spirulinát várandóság alatt, sokkal kevésbé alakult ki sárgaság a babáknál születés után. Yeah, because neonatal jaundice actually can cause mental retardation. Annyi fontos azért, mert a sárgaság az az agyra károsító hatással lehet. This is because spirulina, the iron in spirulina is very well absorbed by the body. Ez azért van, mert a spirulina vas tartalma, tehát a vas, ami a spirulinában található, az nagyon könnyen felszívja a szervezet. Compared to the iron supplement that prescribed by the doctors. Sokkal inkább, mint azokat a vas készítményeket, amiket az orvosok általában felírnak a várandósoknak. So that's why when there is the baby is out, it can be eliminated easily by the baby. És ezért, amikor a baba megszületik, ezt így könnyen távozik a szervezetéből. They won't have the bilirubin build up. Nem lesz sok bilirubin felhalmozódva a szervezetükben. Then next is morning sickness and low appetite, which is a lot of pregnant mothers struggling during the early pregnancy. És akkor beszéljünk a reggeli rosszullétről, az étvágytalanságról, amivel nagyon sok nő szembenéz a várandóságban. This is my personal experience, especially I have four months of morning sickness, very severe morning sickness during my early pregnancy. Ez az én személyes tapasztalatom is, a korai terhesség szakaszában 4 hónapig nagyon szenvedtem ezektől. So according to the research, vitamin B6 can help to reduce nausea and morning sickness. A kutatások alapján a B6 vitamin segít a reggeli rosszullét és az étvágytalanság leküzdésében. And our spirulina is very rich in B complex, including vitamin B6. A mi spirulinánk pedig nagyon gazdag a B vitaminokban, különösen B6 vitaminban. That's why it can help to relieve nausea and boost appetite. Ezért segít leküzdeni az émelygést és növeli az étvágyat. And roselle juice.
Szintén hasznos a rosbell, It's very high in vitamin C and antioxidants. mert ez nagyon gazdag C-vitaminban és antioxidánsokban. And it has a sour and sweet taste, so it can help to relieve the nausea. És segít, nagyon jó édes íze van, ez felfrissít és csökkenti az émelygést. And it also can help to stimulate saliva and even improve digestion. És serkenti a nyáltermelést, ami azt jelenti, hogy az emésztést elősegíti. Another type of enzyme we have in Malaysia is morinzyme. Enzimekben nagyon gazdag a morinzyme, But if you don't have morinzyme here, you can use morinzy mixing with a little bit of apple enzyme. de ha ez nálatok nem elérhető, akkor használhatjátok a morinzit, hozzáadva egy kis alma enzimet. So this is very rich in enzymes and natural acids. Ez nagyon gazdag természetes savakban és enzimekben, And this can ease your the gastric discomfort and support the digestion. segít megszüntetni a gyomorpanaszokat, és elősegíti az emésztést. And because during this time, mothers usually eat very little, És mivel ebben az időszakban az anyák általában keveset esznek, so this can also enhance the nutrient absorption, even the mother is eating very little. ez segít, hogy a tápanyagok, a fontos tápanyagok felszívódjanak, akkor is, hogyha keveset eszel. So how can the mother take it? Hogyan tudja ezeket fogyasztani az anya? She can sip on the roselle juice or the enzyme, sip by sip throughout the day. Csak lassan bekortyolva elfogyasztja. Usually they will feel very comfortable. Általában nagyon kedvelik ezeket. Okay. Then next will be late pregnancy or during delivery. This is a very important period. És akkor nézzük most a késői terhesség és a szülés időszakát. So this period usually we maximize the GL to 30 capsules daily. She can take 10 capsules 3 times a day. Ebben az időszakban általában megemeljük a ggal fogyasztást napi 30 kapszulára, 3-szor 10 kapszulát javaslunk. And RG can take up to 6 capsules daily. RG-ből pedig 6 kapszulát And naponta. spirulina 30 tablets daily, 10 3 times. És 30 spirulinát javaslunk naponta, 3-szor 10 darabot elfogyasztva. So firstly, this can reduce risk of excessive bleeding during the delivery. Ez segíthet abban, hogy csökkentse a túlzott vérzést a szülés során. And this can give a lot of oxygen to the mother and have stamina to push. Ami nagyon sok oxigént visz az anyához, és segít a kitolási szakaszban. Yeah, and for the baby, also can help to improve their oxygen. Illetve a babának is az oxigén szintje magasabb lesz. And usually, with the baby, she will cry very loudly. És nagyon hangosan fog felsírni a baba a születés után. This indicates optimum oxygen level. Ami azt jelenti, hogy nagyon magas az oxigén szintje. And it also can help to support the brain and organ development. Továbbá segíti az agy és a szervek fejlődését. And usually with consistent use, you can start with, you can support a healthy pregnancy and have a great start of health for the baby. És ezekkel elősegítjük az egészséges várandóságot, illetve egy egészséges életkezdést biztosíthatunk a babának. And what about postpartum, after delivery? Most még beszéljünk arról, hogy mi történik a postpartum, azaz a szülés utáni időszakban. So for healing and reduce inflammation, we give codipine. A gyógyulás és a gyulladások csökkentése érdekében kordipányt szoktunk javasolni. Yeah, 30 ml 2 times daily. Naponta 2-szer 30 ml-nyit. And RG 3 capsules 2 times daily. 3 RG-t naponta 2-szer. GL 3 capsules 2 times daily is minimum. GL-ből minimum 3-at naponta 2-szer. Yeah, for myself, I take 1 bottle of GL powder every day for 1 month. Ami engem illet, egy doboz GL port elfogyasztottam egy nap. And spirulina, you can take up to 30 to 40 tablets daily, no problem. Spirulinában pedig akár napi 36-40-et is probléma nélkül el lehet fogyasztani. So this is very good for rapid wound healing. Ez nagyon jó arra, hogy a sebek gyorsan gyógyuljanak. And good production of breast milk. És hogy jól beinduljon a tejtermelés. And during this time, you can also pass the immunity to your baby through your breast milk.
És ugye az anyatejen keresztül az immunvédelmet a babának is át tudja adni az anya. And this can also regulate your emotion because usually during after delivery, a lot of mom they are going through a lot of transitions, so they may be having postpartum depression. Ez pedig, és segítenek ezek a termékek mentálisan is, ugyanis a szülés után sokan néznek szembe szülés utáni depresszióval. Ezek a termékek a hangulatunkat is javítják. And RG also can help to eliminate the toxins from the breast milk from reaching the baby. Az RG segítségével pedig a méreganyagok eltávoznak az anyatejből, még mielőtt elérnék a babát. So I just want to share a little bit about my pregnancy journey with you. És most szeretnék megosztani veletek néhány dolgot az én várandóságomról. So as you know, I'm a Gano child. I take Ganoterápia since 7 years old. Ahogy tudjátok, én 7 éves korom óta fogyasztom a ganoterápiás termékeket. So DXN products has been an essential part of my life. Ugye a DXN termékek életem alapvető részei. Until I go to the university in Australia. Amíg elmentem Ausztráliába egyetemre. Becoming a student, I became a little bit thrifty. Aztán amikor diák voltam, akkor már nem voltam annyira körültekintő. So I didn't spend much on Ganoterápia. Akkor bevallom, nem költöttem annyit a ganoterápiára. Then I felt the effect. Aztán éreztem is ennek a hatását. My hormone became imbalanced. A hormonjaim nem voltak egyensúlyban. I had irregular periods. A menstruációm nem volt rendszeres. Yeah, my period only came every 3 to 4 months, once. Olyan 3-4 havonta jött csak meg. Yeah, so until I came back to Malaysia, I resumed back my Ganoterápia. Úgyhogy visszamentem Malajziába, és újra kezdtem a ganoterápiát. And everything back to normal. És minden visszatért a normális kerékvágásba. Even when we are preparing for pregnancy, everything was fine. We conceived very easily. És amikor elkezdtünk a terhességet tervezni, minden nagyon könnyen ment, nagyon könnyen teherbe estem. Yeah, until the early pregnancy, that was the toughest time of one of the toughest time of my life. De a korai terhesség volt a életem egyik legkeményebb időszaka. So for 4 months, I couldn't eat anything, probably just porridge, plain rice or bread or some crackers. Az első 4 hónapban alig tudtam valamit enni, talán csak egy kis dabkását, egy kis kenyeret, egy kis krékert. Anything, my favorite fruit, I felt I'm vomiting. Még a kedvenc ételeimet is úgy éreztem, hogy kihányom. I can vomit up to 10 times daily. Naponta volt, hogy 10-szer is hánytam. Seeing patients, suddenly I need to go to toilet. Elmentem megnézni egy beteget, és azonnal rohannom kellett mondjuk a WC-re. But Ganoterápia, like I shared, is the lifesaver for me. Úgyhogy számomra a ganoterápia itt életmentő volt. So I sip morinzyme, rosal juice, sip by sip throughout the day. Bekortyoltam naponta, szépen lassan elkortyolgatva a rosalt, a morinzymot. Yeah, maximize my ggal and spirulina. Maximumot szedtem GL-ből, spirulinából. That time I was still concerned whether my blood test or urine test, the prenatal checkup, whether I can pass. Főleg amikor elmentem mondjuk egy vérvételre, vagy egy vízelettő előtt álltam. Because other than Ganoterápia, I was eating so little. Mert igazából csak ezeket fogyasztottam a ganoterápiás termékek mellett, nagyon keveset ettem. But surprisingly, I passed with flying colors. Úgyhogy izgultam, hogy átmegyek ezeken a vizsgálatokon, de szerencsére mindig átmentem. Yeah, I'm so grateful. Úgyhogy nagyon hálás vagyok. And towards the second trimester, I became very active. My energy got back. A második trimeszterben nagyon aktív lettem, visszatért az energiám. Yeah, I was able to walk 10,000 steps a day. Meg tudtam tenni a napi 10.000 lépést például. Yeah, no issues of gestational diabetes or any other issues. Nem volt semmi komplikációm, nem volt terhességi cukorbetegségem, semmi. Towards the late pregnancy, aztán a terhesség utolsó időszakában, my baby, when I reached 40 weeks, my baby still didn't go to the position. Amikor 47-es voltam, a babám még mindig nem állt be. I tried everything, eating spicy food, squatting every day, scrub the toilet every day, but nothing works. Mindent megpróbáltam, csípőset ettem, lépcsőt jártam, ugráltam, de nem akart beindulni. I didn't have any labor pain. Nem tudtam
and it has passed the due date, so doctor said I need to go for the C-section. Nem indult be magától a szülés, és már túl voltunk a kiírt dátumon, úgyhogy a doki azt mondta, hogy hát akkor császármetszés lesz ebből. I really didn't prepare for the C-section. Én egyáltalán nem voltam felkészülve a császármetszésre. Yeah, but when I went into the operating theater, Aztán elmentem everything went well, and I heard my baby, Wah! és utána megtörtént, és hallottam, hogy a baba felsírt, Very good oxygen level. és nagyon jó volt az oxigén szintje. Yeah, she's very healthy, and I'm so grateful. Nagyon egészségesen született, és én ezért nagyon hálás vagyok. And in Malaysia, we actually have a culture. We stay in a recovery center for 1 month. Maláziában az a szokás, hogy 1 hónapig maradsz ott felépülni. So even my recovery, it went very well. Within one week, I can walk normally and walk up down the stairs. Úgyhogy a kórházban voltam 1 hónapot, de 1 hét múlva már teljesen jól voltam, tudtam a saját lábamon lépcsőzni. Like I mentioned, I take ggal powder one bottle a day, aspirina 30 tablets a day. Fogyasztottam napi 1 doboznyi ggal-port és 30 spirulinát. And my baby cries, has the loudest cry in the whole nursery. És az én babám sírt a leghangosabban az egész csecsemő osztályon. Yeah, so she said, the confinement lady said, oh, your baby has very good lungs. Úgyhogy mondták is nekem, hogy nagyon jó tüdeje van a babádnak. Yeah, so I'm so grateful that I have Ganoterápia throughout my journey and in my family. Úgyhogy nagyon örülök, hogy az utam során a ganoterápiát választottam én és a családom számára is. So next I would like to share a little bit more about how we can give our babies and even our toddlers. Úgyhogy most azt szeretném elmesélni nektek, hogy hogyan tudjuk ezt alkalmazni a babáinknál és a totyogókorú gyerekeinknél is. As we mentioned, the first 2 years of life is also very essential for the baby health. És ahogy mondtam, az első 2 év meghatározó a gyermek egészsége szempontjából. So why are babies are more vulnerable compared to adults? Miért sérülékenyebbek a babák a felnőttekhez képest? Firstly, they have immature liver and kidney. Először is az ő májuk és veséjük még fejletlen. So they have slower breakdown of toxins and elimination of toxins. Úgyhogy lassabban bontják le, és lassabban távozik a szervezetükből, távoznak a méreganyagok. And also during this time, the baby is growing rapidly. És továbbá ebben az időszakban nagyon gyorsan nőnek a babák. But at the same time, during this growing period, is easily attacked by the toxins. Ugyanakkor ebben a növekedési időszakban a méreganyagok nagyon könnyen megtámadják őket. And during this time, if there is toxin damage, the damage could be high. És a kár, amit okozhatnak a méreganyagok ebben az időszakban, ez nagyon nagy mértékű. And also they have underdeveloped blood-brain barrier. Továbbá fejletlen még náluk a vér-agy-gát. So our brain actually have a barrier that can help to filter a lot of toxins from attacking our brain. Ugye van egy gát az agyunknál, ami megakadályozza azt, hogy a méreganyagok, a káros anyagok a vérből oda jussanak. But as babies, the barrier is still underdeveloped. De ez a gát a babák esetében még fejletlen. Harmful chemicals can easily reach the brain. És így a méreganyagok és a káros anyagok könnyen eljutnak oda az agyukhoz. That's why there are so many like mental issues among our children nowadays. Ezért is van ennyi mentális probléma a gyerekek körében ma. Like autism, ADHD, or even certain cancers like brain cancers. Az autizmus, az ADHD, vagy pedig az agytumorok. Yeah, this is due to the damage from the toxins. Ez a méreganyagoktól van, amelyek eljutottak az agyhoz. And our babies eat and drink like all of us. A babáink is esznek és isznak, mint mindannyian. But their size are so small. De ugye ők olyan kicsik. Yeah, so that's why the toxins going in is actually relatively more damage in their body. Ezért tud nagyobb kárt okozni az ő testükben a méreganyag. And also their immune system, they are still building up. És az ő immunrendszerük az még fejlődésben van. So they are less capable of defending against a lot of infections and harmful substances.
hogy ők kevésbé tudják megvédeni magukat ezekkel szemben. And babies also like to crawl, walk, touch everything. És ugye a babák nagyon szeretnek csúszni, mászni, kúszni, mindent megfogni. So this can increase the contact of toxins. És így könnyebben kerülnek kapcsolatba a méreganyagokkal. And how our baby is under attack. Ahogy mondtam, a babák támadás alatt vannak. So nowadays we can see a lot of different types of virus nowadays, like RSV, influenza, rotavirus, hand, foot, mouth diseases. Rengeteg vírusnak vannak ma kitéve, néhányat említek, az influenza például, a rotavírus, akkor a lábköröm vírus. And even baby staying at home, it could be exposed to a lot of dust, cleaning agents, there are a lot of harmful chemicals inside. Még azok a babák is, akik nem járnak közösségben, hanem otthon vannak, ők is a vegyszereknek ki vannak téve a lakásban is. And we adults like to put a lot of air fresheners in the room. Actually, there are a lot of chemicals inside. Például, ha szeretjük légfrissítővel befújni a szobát, ezekben is vannak olyan vegyi anyagok, amelyek károsak. And even the insect and mosquito repellents have a lot of chemicals that can attack our babies. Vagy pedig a rovarírtószerek, a szúnyogírtószerek, ezek is számos káros vegyi anyagot tartalmaznak. And next is baby products. És akkor itt vannak a baba termékek. Yeah, like plastic bottles. Például a műanyag, cumisüveg, igen. Műanyag üvegek, igen. Pacifiers. Vagy pedig itt vannak a cumik. So when we are doing all the cleaning with hot water or putting hot milk, this can also leach a lot of microplastics to the baby. Amikor ezeket használjuk és beletesszük mondjuk a forró tejet vagy tápszert, ebből is ezek a műanyagok, ezek bekerülhetnek a baba szervezetébe. And even plastic toys. És akkor itt vannak még a műanyag játékok. We are putting a lot of soap, shampoo, lotion, a lot of personal care products that contains chemicals inside. Vagy pedig a rengeteg babaápoló termék, szappanok, samponok, testápolók, amiket a babára használunk. And even the food and drinks that we are taking. És az étel és ital, amit fogyasztunk. So do you know that infant formulas have a lot of contaminants? Például a tápszerekben is számos káros anyag van. And even snacks can contain a lot of artificial colorings, preservatives, additives, flavorings inside. Vagy pedig a babák számára gyártott snackekben is számos színezőanyag, tartósítószer található meg, mesterséges színezékek. So this is some of the reports. I didn't talk it myself. This is from the news that talking about contaminants found in baby formulas and baby bottles. And baby néhány hír, amit találtam az újságokban azzal kapcsolatban, hogy milyen káros dolgokat találtak például tápszerekben, vagy babáknak szánt élelmiszerekben. Yeah, so there are a lot of things that we couldn't avoid nowadays. Rengeteg olyan dolog van, amiket manapság már elkerülhetnénk. So our babies they are under attack from food, environment and virus. Tehát a babákat támadják az ételben található káros anyagok, őket körülvevő környezet, a vírusok. That's why it has developed to a lot of childhood diseases like allergies, asthma, eczema, neurodevelopmental issues like autism, ADHD or even leukemia, lymphoma. És így alakulnak ki a gyermekkori betegségekre az allergiák, az asztma, az ekcéma, akkor az idegrendszer fejlődésével kapcsolatos betegségek, a leukémia és a lymfómák. So what can parents do to protect their babies? Mit tehetnek a szülők, hogy megvédjék a gyermekeiket? So breast milk is one of the best thing that the mother can give to our baby. Az anyatej az egyik legjobb dolog, amit az anya adhat a gyermekének. We can see a lot of breastfed babies, they usually have good immune system. Láthatjuk, hogy az anyatejjel táplált gyermekeknek általában erős az immunrendszerük. But after they started some food, usually you can see cough and cold started to come. Aztán, amikor elkezdjük a hozzátáplálást, akkor megjelennek olyan problémák, mint mondjuk a köhögés, vagy hogy könnyen megfáznak, vagy másféle fertőzéseket, vírusos fertőzéseket elkapnak. So usually for babies, we can start, even for 2-3 months, you can start GL.
A babáknál általában már akkor 2 hónapos korban el lehet kezdeni adni egy kis GL-t. You can open half or one capsule of GL daily, putting in their milk. Kinyithatod a GL kapszulát, és egy felet vagy egy egészet beletehetsz a tejbe neki. Or for babies, toddlers above 1 year old, you can start with 1 to 2 GL capsules daily. 1 év felett pedig a babáknak, totyogóknak már lehet akár napi 2 GL kapszulát is adni. You can put into their milk, porridge, and because this is the time they are spending probably more time in the nursery or daycare, more prone to infections. És ezt beleteheted a tejbe, vagy akár a zapkásába, vagy bármilyen puha ételébe. Ez azért fontos, mert ugye ebben a korban már mondjuk járnak bölcsödébe, és ott könnyen összeszedik a betegségeket. And for breastfeeding mothers, it's also very important. A szoptatós anyáknak pedig nagyon fontos. Yeah, breastfeeding mothers need to take 6 GL capsules daily so that the benefit of immunity can pass to the baby. Napi 6 GL kapszulát elfogyasztani, így ez az immunvédelem könnyen átmegy a babához is. And next, why GL is so important? Miért olyan fontos a GL? Firstly, it can help strengthen the immunity. Először is segít az immunitás kialakításában. Very great for brain development. Ami nagyon fontos az agyi fejlődés szempontjából. Usually you can see GL babies, they are more smart, they are more responsive. Azt észre lehet venni, hogy például a GL-t vagy a GL-t fogyasztó gyerekek okosabbak, válaszkészebbek. And also it's very good for DNA and cell repair. Nagyon fontos a DNS és a sejtek javítása szempontjából is. So we have a lot of cases like the baby came out without a thyroid. Nagyon sok olyan esetünk van például, hogy pajzsmirigy nélkül születik a baba. We gave GL since born. És a születésétől kezdve GL-t adunk neki. Just 1 to 2 capsules daily. Csak napi 1-2 kapszulát. And it was able to repair and start to produce thyroid hormones in just few months. És így sikerült helyreállítanunk ezt a kárt, és elkezdtek termelődni a pajzsmirigy hormonok néhány hónap alatt. And the child has grown up and she's 8 years old now. És most ez a baba, akiről beszéltem, aki pajzsmirigy nélkül született, már 8 éves és teljesen egészséges. Without needing of thyroid hormone medication. Nem kell a pajzsmirigy hormontablettákat szednie. Yeah. So and also detox is also very important for babies using GL. Tehát nagyon fontos, hogy a babák fogyasztanak GL-t. And it can also help to increase the nutrient absorption. Segít ugye a méregtelenésben, és segít abban is, hogy a tápanyagok jobban hasznosuljanak a szervezetében. And toddlers is the time that is very active, baby. És akkor nézzük most a totyogókat, ugye ez egy nagyon aktív életszakasz. They are going to the playgrounds, nursery, daycare, and exposed to more germs. És itt egyre több kórokozónak vannak kitéve, járnak játszótérre, bölcsödébe, óvodába. So this is the time that you can increase your GL to 2 to 4 capsules daily. Itt az ideje megemelni a GL adagot 2 vagy akár 4 kapszulára is naponta. This can help to enhance their learning ability and brain function. Ez segít az agyi funkciók serkentésében is, és könnyebben tanulnak. As well as their immunity. És az immunrendszerük is erősebb lesz. And usually during this time they are so active, it's so hard to calm them down. GL can actually help to stable their mood. És ugye ebben az időszakban általában nagyon-nagyon aktívak, és nagyon nehéz őket lenyugtatni. A GL segít ezt az energiaszintet is szabályozni, és így nyugodtabbak és jobban alszanak. And our kokozi is a chocolate drink that contains GL. A kokozi pedig ez egy olyan kakaós ital, amiben GL is található. So you can give your toddlers as a healthy beverage. Tehát egy nagyon egészséges innivalót adhatsz a totyogódnak. My mom once had a case in Mexico. Anyukámnak volt egy ilyen esete Mexikóban. That time we still didn't have GL in that country, only kokozi. Nem volt még a GL elérhető az országban, csak a kokozi. And that time there's one child who is had an accident and went into coma. Úgyhogy volt egy gyerek, akit egy baleset ért és kómába esett. So my mom asked the mother to put kokozi into the feeding tube. Úgyhogy anyukám arra kérte a gyermek édesanyját, hogy kokozit tegyen az infúzióba neki. And surprisingly, the child woke up in 1 month. És egy hónap alatt a gyermek felépült. So you can see the power of GL.
Úgyhogy ebből is láthatjátok a ggal erejét. Okay, then spirulina is also very essential. A spirulina alapvető fontosságú. Not only it contains a wide variety of nutrients that can supply nutrients for the muscle, bone and organ development. Nem csak nagyon gazdag olyan tápanyagokban, amelyek segítik az izmok, a csontok és a szervek fejlődését. But it's also the time that toddlers become very picky with eating. De azért is jó, mert ez általában az az időszak, amikor nagyon válogatósak kezdenek lenni a No gyerekek. veggies, no everything, no. Nem eszem meg a zöldséget, nem eszem meg ezt, nem eszem meg azt. They just want the food they want. Ők csak azt akarják, amit akarnak. So this is the time that you can give more spirulina to your kid. Úgyhogy itt az ideje több spirulinát adni a gyereknek. So that the kid is still getting essential nutrients that they need. És így azok a fontos tápanyagok, amire szükségük van, eljutnak hozzájuk. And you also can support the appetite and digestion. És ez segít az étvágy növelésében is, és az emésztésben is. Right? And last but not least is lion's mane. És utolsó, de nem az utolsó, amit adni kellene, a lion's mane. Yeah, lion's mane is very good to stimulate the nerve growth factor, which is because this is a time that the kid brain is growing a lot of nerve cells. Ilyenkor nagyon nő az idegrendszer, és ez ezt támogatja meg ebben az időszakban. So taking lion's mane can enhance their focus, their memory and learning ability. Ezzel segíti az agyukat, segíti a koncentráló képességüket és a tanuló képességüket. And not only that, it can help to support the digestion. Segíti az emésztést is. As we know that a lot of kids, they are picky eaters, may not be eating a lot of veggies and fruits, so they may have constipation issues during this time. Ugye ebben az időszakban gyakran szenvednek szorulástól a gyermekek, mivel válogatósak és nem eszik meg a zöldséget, a gyümölcsöt, ez pedig segít leküzdeni a szorulásos problémákat. So lion's mane can help to regulate their digestion and movement of their bowel. De segíti a bélmozgást és a megfelelő emésztést. So toddlers can take 1 to 2 tablets daily. De a kicsiknek adhatunk 1 vagy 2 tablettát naponta. Okay, so this is how our baby grow with Ganoterápia. Itt pedig láthatjátok, hogy a ganoterápiával hogyan nő a mi babánk. Yeah, so during this time I still breastfeed her until now, even she's 1 year old. Most 1 éves, én még mindig szoptatok. And I put spirulina in her oats. Every morning she craves for it. Reggelire, amikor csinált neki zapkását, keverek hozzá spirulinát, látjátok, hogy nagyon szereti. And we also expose her to a lot of whole foods like vegetables. So since 6 months old, she knows how to hold her broccoli. Úgyhogy, és igyekszem neki teljes értékű élelmiszereket adni. 6 hónaposan kezdtük a hozzátáplálást, azóta tudja, hogy kell enni egy brokkolit. And not only that, we also let her to do the grounding. És a másik, hogy hagyok neki mindig, ugye csinálja azt, hogy grounding, ugye az érintkezést a földdel. Yeah, so in Malaysia we are summer whole year. Úgyhogy Maláziában voltunk 1 évet. And usually I will bring, during evening time, I will bring her to the park at our apartment and let her just play around with barefoot. Csak lemegyünk a lakásunk alatt található parkba, és csak hagyom, hogy mezitláb mászkáljon a füvön. And this really helped to make her mood better and also reduce her risk of infections. Ez pedig segít abban, hogy a fertőzéseket is csökkentsük. So she's actually a working baby. Úgyhogy ő egy ilyen... She follows us to work every day. Oké, ő minden nap jön velünk a munkába, úgyhogy ő egy dolgozó baba. So in our wellness center, she sees our patients, different kinds of patients every day. She's exposed to different people every day. Tehát nálunk a Service Centerben, az irodában őt minden nap megtalálhatjátok, ő minden nap több páciensünkkel is érintkezik. But she rarely gets sick. De nagyon ritkán betegszik meg. So this is how we maintain her good health. Tehát mi így tartjuk fent az ő megfelelő egészségét. Yeah. And also I would like to share, I would like to have my mom to share about this, our latest liver cancer baby. Ezt pedig most kaptam nemrég az anyukámtól, szerettem volna ezt a tapasztalatot is megosztani veletek. Yeah, please. Thank you, Michelle. Yeah. I would like to share this case personally because it was on the first
we took the flight on the second flight to Budapest, and this distressed mother and father called me on the first. Na, tehát ezt azért szeretném veletek megosztani, mert ez egy nagyon, nagyon új tapasztalat. Tehát mi ide repültünk másodikán, de előtte hívtak fel a szüleim ezzel a helyzettel kapcsolatban. This child was having prolonged jaundice since birth till 4 months old. Megszületett ez a baba, és hosszas sárgaságtól szenvedett, tehát 4 hónapon keresztül. They live in East Malaysia in Sabah. A Malajzia keleti részén laknak, egy Sabah nevű helyen. So the baby was sent to Kuala Lumpur for thorough investigations. Elküldték a babát Kuala Lumpurba további vizsgálatok érdekében. So they found that this baby has a lot of blocked bowel ducts in the liver. A májában találtak problémákat a babánál. And of course the doctor did not know why. Az orvosok nem értették, hogy miért vannak ezek az elzáródások, ezek a máj problémák nála. And on the first, when the father came to my center, Úgyhogy eljöttek hozzám, mielőtt elrepültem volna Magyarországra. they were told that the alpha fetoprotein was high, which is an indication of liver cancer. Egy bizonyos fehérje szintje nagyon magas volt a véreredményében, ami máj daganatra utalt. Of course, it was a very sad news for the parents. De ez egy nagyon szomorú hír volt a szülők számára. They are young parents. Mother is 32, father is 32. Fiatal szülőkről beszélünk, 32 évesek mind a ketten. So the doctor said he may need a liver transplant. És az orvos azt mondta, hogy valószínűleg a babának máj átültetésre lesz szüksége. So I told the father, give me a chance to have a baby. Azt mondtam az apának, hogy adj nekem egy esélyt arra, hogy segítsek ezen a babán. So start your baby with ggal powder. Kezdj el ggal port adni a babádnak. 1 teaspoon with the breast milk or water, and the baby is taking it 4 times a day. Egy teáskanálnyit anyatejjel vagy vízzel naponta 4-szer. And after 4 days, the mother sent me this result. 4 nap múlva az anyuka átküldte nekem ezeket az eredményeket. The total bilirubin was 609, it dropped to 519 in 4 days. A teljes bilirubin szintje a babának 609-ről 519-re csökkent. And the other enzyme, ALT293, dropped to 240. A másik enzim, amit vizsgáltak, 293-ról 240-re. And then the AST 795 dropped to 615. AST szintje is nagyon szépen csökkent 795-ről 615-re. And the ALP 946 dropped to 929. Az ALP szintje pedig 946-ról 929-re csökkent. This is a very encouraging result for me. Ez egy nagyon bátorító eredmény számomra. It's only 4 days. És ez csak 4 nap alatt. What does it mean? Mit jelent ez? We are giving them the right nutrient and the liver is repairing by itself. Hogy végre megkapja a megfelelő tápanyagokat, és a mája elkezdte önmagát meggyógyítani. So I give the mother and the father a lot of assurance. Úgyhogy ez nagyon nagy bizakodást adott a szülőknek. Because when they came on the first, the father had no confidence. He only bought 2 bottles of ggal powder. Mert amikor eljöttek hozzám elsőjén, akkor az apuka nem igazán hitt bennem, úgyhogy csak 2 doboznyi ggal port vásárolt meg. With this result, the mother say, I'm going to continue to giving my baby to save my baby's life. És ezután az eredmény után az anyuka azt mondta, hogy én folytatni fogom ezt a galt, hogy megmentsem a kisbabám életét. As you see, ggal actually is wholesome. It contains a lot of nutrients, including enzymes, which is the food for the liver. Amit láthatok, amit mondtam is, a ggal nagyon egy teljes értékű élelmiszer, nagyon gazdag tápanyagokban, főleg enzimekben, melyek a máj számára létfontosságúak. It can even help the baby to produce a lot of stem cells in the bone marrow. Még arra is, még őssejteket is tud táplálni a csontvelőben a baba számára. Of course, I will continue to journey with the parents. Hopefully the child will have good recovery. Természetesen folytatni fogom ezt az utazást a szülőkkel, és reméljük, hogy a baba teljesen fel fog épülni. Thank you. Köszönöm.